Igazság szerint nagyon jól kezdtünk, úgy gondolom, hogy meg tudtuk lepni az ellenfelünket, és ismételten egy jó kezdést követően nem tudtunk még jobban startolni, hiszen megvolt a lehetőség, hogy még több különbséggel tudjunk vezetni, csak megint ebben az időszakban felelőtlenül zicsert hagytunk ki, emberölönyös szituációkat nem fejeztünk be, bután rossz felfogásban próbáltuk az akcióinkat kialakítani, és felhoztuk az ellenfelünket. Nagyon nagy hátrányba kerültünk az első félidő végén, és folyamatosan emberhátrányban játszottunk. Ez hozta a különbséget, ilyen mérvűvé. Sokkal kiegyenlítettebb volt szerintem az első félidői játék, mint ezt az eredmény mutatja. Hát sajnos a második félidőben sem sikerült gyakorlatilag az elképzeléseinket megvalósítani, bár kiki meccset játszottunk, hiszen ilyen egál közeli meccs volt, leszámítva ugye azt a gólkülönbséget, amivel az első félidőben a Csurgó megszerzett. Sajnos átlövőerőben nagyon gyengék voltunk, tehát igazából azok az átlövők, akiknek távolról adott esetben ezeket a helyzeteket be kellett volna varni, az nem történt meg. Nem igazán tudtuk megvalósítani azt a taktikánkat, hogy kifele adott esetben a kettes szélső magasságába fejezzünk akciókat, és hát nagyon-nagyon rossz volt a visszarendeződésünk, ami nem jellemző. Összességében úgy gondolom, hogy a Csurgó jobb csapat. A Csurgótól hazai pályán vereséget szenvedni nekünk nem szégyenletes teljesítmény. A fiúk akartak, törekedtek arra, hogy minél szorosabb legyen az eredmény. Sajnálom, hogy 6 lett közte. Azt gondolom, hogy a 4 az úgy igazságosabb lett volna.